Laci bácsi, jön a hósöprő. Azért csináltam söprűt, hogy söpörjem a havat. Igen, tehát ugye a HPV vírus életciklusának az ismeretében azt lehet mondani, hogy nincs természetes védettség kialakulására lehetőség, és ezt a fertőzést az élete során bárki akár többször is megkaphatja, tehát ezért nagyon fontos ez az immunológiai védelem a védőoltáson keresztül. Kérdés hallgató, milyen az átoltottság önök szerint, és miért várnak országosan szeptembertől? Alapvetően ugye erre azt kell, hogy mondjam, ez az ennyi elég. viszonylag alacsony